Rán van. Hallom a halásztalát. Ez itt zsákutca! Futás! Be! Mintha kussza közeledne felénk, vagy feléd. Aha. Ott kis lesz a sarokban! Nyisd ki! Ne, Hagi, kérlek! Nem vagyok annyi vajon! Futás nincsen! Nem is biztos, hogy lesz! Nem is, hogy hát, hogy egy 3 méter magas... Teme. Kapcsolt ki az AI-t! Esküszöm! Szerint, hogy itt van! Pont mellettem nagyon jó futás van! Jaj! Na, ez nem... Nem akarom megnyitni. Bugjon bele itt! Ott van a laza! Ah!